Lopok valakitől egy zsepit. Tőlem. Elkészült Nyugtatja a borotvált bőrt. De miért nem kérdezze? Gyorsabb vagyok. Még mindig nem tudom, hol tegyem a furcsiaimat. Már kezdi baszni az agyam. Kéne inni. Mit kéne? Inni? Aha. Ja, szerintem is. Nem ugrunk el. Tesco-ból? Legalább úgy is kell szüljük. Ja, kéne venni sört. Jó, Jó, van, már elpakolom. Milyen sört vegyünk? Te is jössz ki? Hülye kérdés volt, na. Mégis visszahúakat bűzbeli, nem mondjuk azt teszed. nagyon rossz. Szagos videót feltaláljuk? Ne. Inkább azt lehet, jól rakjam a furcsiaimat. Hát nézzük meg a megoldásokat. Ez nem vicces. Oda úgy szét. Húha. Van valami szőrös. És mozog is. Hűlmelegítő. Amit egész télen a szekrénybe tároltam. De nem, Sok értelme de van. nem jön le a kezemről, az a baj. Nézzétek meg, így megy. Így is. Önálló értekelt. És csak nyakra támad. Nem. Na jó van, azt hiszem, hogy furcsit ide kerülne. Buffy a vámpírokrém. Hallod, Gabi, de azért azt érzed a Made in Románia. H&M. Román kutya? Wow. Ne harapjál még. Ne fürdjél le. Na, mi más? Na. De Petra miért fél rajta lenni? Hallod? Gyűlöm, ha fényképeznek, ha videóznak is mindent. Csak sikerült. Olyan volt a hangod, mint Gabi macskájának. Kösz. Ne, légy szíves. Nem akarom. Ez már kezd szadi videó lenni. Megtámadott egy szülmegítő. Ne fűtsi be. Jaj, ne harapja. Azért már utazók visszak és hazajutott a télieket. Olyan Van a vagy. piercinged. Mutassuk a piercinget. Ne Oldalról. akadályozd a hölgyet. Oldalról is. Neked van piercing. Különleges tulajdonság. Baszkigé, a klorofillizű rágót, azt Jól megeltite, mert rácsorodott a piercingem, és ki kellett szednem, és levakargatnom róla, mert mind a két bulúra rátekeredett. Olyan, mintha píre lenne beborítva ízében. Elég furcsa íze van. Biológiában ezt hogy hívják? Feltételes vagy feltétlen reflex? Feltételes. Nagyon jól elvagytok. Világ első könyvfejű lánya. Kurva Nem, hogy békén. Hát Petra most csak azt akarja mutatni, hogy ő milyen okos könyveket olvas. Aha. Gyerekek, itt a tabula rasa. Tabula rasa. Tuin van. Nem már! Külön az egy Petra szekció. Arra jöttem rá, hogy lehet, hogy a haliszévet nem a melltartókkal együtt kéne tárolni, mert kiszökítja őket. De nem így is kéne egy csomóban, hogy ki van szakodva. Rubi, nem most csináld a béhítűzet.